A fiatalok világszerte veszélyeztetik egészségüket most és a jövőre nézve is. Ez derül ki a WHO legújabb jelentéséből. Globálisan a 11 és 17 év közti diákok 81%-ánál tapasztaltak elégtelen fizikai aktivitást, a fiúk 78%, míg a lányok 85%-ánál. Azzal, hogy nem végeznek elegendő testmozgást, növelik az elhízás és a szív- és érrendszeri betegségek kockázatát. A tanulmány 146 országból származó 1,6 millió 11 és 17 éves kor közti tínédzserről gyűjtött adatokat. Megállapították, hogy ezeknek a serdülőknek több mint 80%-a napi egy órát sem mozog. Szakemberek szerint ez lenne a korosztály számára javasolt minimális aktivitás.